Drágakő, édes, szépséges drágakő. De milyen jó is lenne, ha egy drágakő helyett egy egész sor lenne. Most már tudjuk, hogy a ciklus a legjobb módszer arra, hogy egy egész sornyi drágakövet készítsünk. Rajzoljunk hát egy sorba 12 drágakövet forciklussal. Balról jobbra haladjunk végig a vásznon, valahogy így. Azt írjuk, hogy var i egyenlő 0, i kisebb, mint 12, i plusz plusz. Majd fogjuk ezt a sort, és ide belőle áthelyezzük. Jó, most már van 12 drágakövünk, de egymáson vannak, így úgy látszik, mintha csak egy lenne. Ne feledd, azt szeretnénk, hogy végig haladjanak a vásznon. Ehhez az x-et kell megváltoztatnunk, ami most 36, de mi azt szeretnénk, hogy minden alkalommal változzon az értéke. Vagyis azt, hogy az i értékétől függjön. Egyszerűen mondhatjuk azt, hogy legyen i szer 36, így az első 0, a második 36, a harmadik 72 lesz, és így tovább. Remek, van egy sornyi drágakövünk. Ez emlékeztet kicsit arra a jelenetre, amikor a hős Indiana Jones vagy Aladdin rátalálnak a föld alá rejtett kincsekre, de általában ennél sokkal több drágakőre szoktak bukkanni, nem csak egy sornyira, hanem egy egész halomnyira. Na és vajon, hogy csinálhatunk annyi drágakövet, amennyi az egész vásznat beteríti lefelé is? Például úgy, hogy a forciklust ismételgetjük másolással, majd megváltoztatjuk mindenütt az y értékét, itt 60-ra, itt pedig 90-re. Így már van 3 sornyi drágakövünk, ami jó, de már is kezd unalmassá válni, hogy csak másolgatok, és mindig valami apróságon változtatgatok. Korábban, amikor valami hasonló ismétlődő kóddal találkoztunk, akkor mit is mondtunk? Azt, hogy itt érdemesebb lenne inkább ciklust használnunk, de itt már használunk ciklust. Mi lesz vajon a megoldás arra, hogy legyen ismétlődés, de mégis elkerüljük a másolgatást? A megoldás az egymásba ágyazott ciklusok módszere lesz, vagyis ciklus a cikluson belül. Ehhez csinálhatunk egy külső ciklust, ami megoldja, hogy a vásznon lefelé is haladjunk, a belső ciklus pedig továbbra is azt fogja csinálni, amit eddig. Balról jobbra haladva rajzolja a drágaköveket. Megmutatom, hogy értem. Tehát for, és itt most másik változó nevet választok, j-t, mivel az i-t már másra használom, tehát for, var j egyenlő 0, j kisebb, mint 13, j plusz plusz. Ez lesz a külső ciklusunk, ami azért felelős, hogy a tetejéről az aljáig jussunk, és csak ide beletesszük az egyik korábbi for ciklusunkat, kijavítjuk az indentálást, és kitöröljük ezeket a régi kódokat. Rendben. Most megvan minden, csak itt fent egymáson vannak, úgyhogy azért nem látszik mindegyik. Ezért most az y-t kellene megváltoztatnunk, ugye? Ezt változtattuk meg, még mikor másoltunk, most viszont minden alkalommal 90 az értéke, úgyhogy ezt minden sorra meg szeretnénk változtatni. Ahogyan x az i értékétől függött, az y értéke a j-től fog függni. Próbáljuk meg ezt mondjuk megváltoztatni j szer 30-ra. És meg is van, drágakő mindenütt. Na jó, akkor most nézzük át még egyszer, hogy működik. A külső ciklus készít egy j-változót, ami 12-ig növekszik. A külső ciklus minden végrehajtása során ezt a belső ciklust futtatja. A belső ciklus létrehozza az i-változót, ami 12-ig megy, és a belső ciklus minden egyes végrehajtása esetén rajzol egy képet az x és y pontban, amik az i és j értékein alapulnak. Az i pedig sokkal gyakrabban változik, mint a j. Ahhoz, hogy ezt még jobban megértsük, írjuk ki az i és a j értékeket. Ehhez kikommentelem a képet, megadok egy kitöltési szint, és egy textparancsot fogok használni a j értékének megjelenítéséhez, majd itt a megfelelő helyre teszem. Jó. Most láthatjuk is, hogy a j 0-tól 12-ig változik. A számok ott vannak most, ahol korábban a drágakövek voltak, ugye? Most megjelenítjük az i-t is, és látni fogjuk, hogyan változik. Beállítunk egy másik szint az i-re, majd kiírjuk valahova, és megváltoztatjuk az x-et úgy, hogy végig haladjon a vásznon. Az y értékét pedig ugyanarra állítjuk, mint az előbb. Most láthatjuk, hogy az i 0-tól 11-ig megy.
Ahogy korábban említettem, az i sokkal gyakrabban változik, és ez a kódsor sokkal többször hajtódik végre, mint ez a kódsor. Mivel ez a kódsor a belső ciklus minden egyes végrehajtása esetén lefut, míg ez a kódsor csak a külső ciklus minden egyes iterációja esetén fut le. Az i és j megjelenítése remélem segített abban, hogy jobban megértsd, hogyan működnek az egymásba ágyazott for ciklusok. Most hozzuk vissza a drága köveket, azok sokkal jobbak. Sok mindent tudsz csinálni egymásba ágyazott ciklusokkal. Gondolj csak végig, hogy mennyi minden van a világon, ami olyan, mint egy kétdimenziós rács. Például a sakktábla, a steppeltakaró, a csillagok, az amerikai zászlón, mindenféle menő minták és háttérképek. Csak játszogass ezzel a kóddal, hogy beinduljon a képzelőerőd. Például változtasd meg a képet. Én már el is kezdem. Szívvé változtatom, hogy megmutassam, mennyire szeretem az egymásba ágyazott ciklusokat.